Szülinap ünneplésének eredete ókori Görögországból is visszavezethető. Artemis istennő tiszteletére kerek süteményt készítettek, ami a holdat jelképezte. Innen eredhet a gyertya plusz kívánság hagyománya. Füst felviszi az imát az istenekhez. A máig ismert formában a középkori Németországba nyúlik vissza, ahol kisgyerekek születésnapját ünnepelték, ez volt a Kinderfest. Tortán annyi gyertya volt, ahány éves a gyerek, plusz egy a jövő élvét. Megjelentek a képeslapok, torták, ajándékok. A hagyomány úgy tartsa, hogy a torta összehozza az embereket. Az is fontos, hogy a tortából az első szeletet, az ünnepelt vágja, különben nem lesz szerencséje. Szerte a világban számos furcsa szokással találkozhatunk. Írországban a kisgyereket fejjel lefelé emelik fel, és imitálva a padlóra ejtik a jó szerencse érdekében. Hollandiában az 5, 10, 15, 20 és 21. születésnap éveit az ünnepeltnek különösen nagy ajándék jár. Vietnámban mindenki új év napján ünnepli a születésnapját, mert vagy nem tudják, vagy nem ismerik születésük pontos dátumát. Az újszülött új év napján lesz egy éves, független attól, hogy mikor született. Az, hogy az ünnepelt ajándékot kap, egészen a kis Jézus születéséig vezethető vissza. Az ajándék az örömszerzés mellett a rossz szellemeket is elűzi. A déli halang eredete 1456. július 22-én kihívott nándorfehérvári diadalral függ össze, amikor a középkori Magyar Királyság déli kapujának tartott végvárat Hunyadi János megvédte a muszlimok támadásától. 1500. augusztus 9-én 6. Sándor arról rendelkezett, hogy a harangszó minden délben szólaljon meg, hogy az imára szólítsa a híveket a kereszténység védelmében. Harmadik Calixtus pápa pedig azt rendelte el, hogy a harangozás és a ima minden délben örökké meg is történjen. Halloween eredete egészen a keltágig nyúlik vissza, akik mindegy 2000 évvel ezelőtt, október 31-én ünnepelték a Samhain, azaz az év végét és a tél kezdetét. Kelták hittek abban, hogy ezen az éjszakán újvilág határai elvékonyodnak, és a halottak szellemei képesek átjárni a világok között. Samhain ünneplése során az emberek tüzeket gyújtottak, állatokat áldoztak, és ijesztő jelmezekbe öltöztek, hogy összezavarják, hogy elijeszték a rossz indulatú szellemeket. A Halloween szó egyébként az angol All Hallows Eve kifejezésből származik, ami magyarul annyit tesz, minden szentek éjszakája. A töklámpás, vagyis a Jack-o'-lantern eredetileg nem is tökből, hanem répából vagy cukorrépából készült. Az ősi történet szerint Ír Kovács Jack-o'-lantern alkut kötött az ördökkel, de miután meghalt, egyik világon sem volt helye. A mennyországban nem akarták beengedni, pokolba pedig az ördög nem engedte be. Jack így egy izzó széndarabbal a kezében örökké bolyongaig kényszerült, hogy megtalálja a helyét. Az írek ezért kezdtek répa és cukorrépa lámpásokat készíteni, hogy elűzzék a bolyongó szellemeket. Amikor azonban az amerikai kontinensre kerültek, a tök sokkal elérhetőbbnek bizonyult, így végül ez vált a jelképes lámpás alapanyagává. Az édességét való kordulás csak az 1900-as évek elején vált népszerűvé Amerikában. Fogtündér eredete. A modern amerikai eredetű fogtündér a 20. század első felében jelent meg, mint az első tejfogait elvesztő gyermekek jutalmazója. A legtöbb kultúrában más hagyományok léteztek a foghullás vezésére, mint a fogak eldobása, elásása vagy szerencsehozó szerephez kötése, amik néha egy mágikus lényhez kapcsolódtak. Amerikában egy kicsit már túlzásba ment a fogtündér, ezért mondták az orvosok, hogy tanítsák meg a gyerekeket az egészséges szájhigiéniára, és hogyan kell feldolgozni normálisan az első fog kihullását. A szemüveg eredete. A szemüveg feltalálójaként az angol számozású Roger B. Conference rendi szerzetest tiszteljük.
Könyveinek hatására Olaszországban az 1280-as években készültek el az első szövegre helyezhető olvasólencsék. 13. század Itáliában megjelentek az első két lencsés, szegecsert szemüvegek, nem volt száruk, kézben tartották vagy orron egyensúlyozták. Johannes Kepler 1604-ben magyarázta meg tudományosan a lencsék működését. Domború lencse távollátás, homorú lencse rövidlátás. Ettől kezdve célzott látásjavítás lett lehetséges. A 19. századtól kezdve terjedt el a mai szemüvegkeret. Érdekességek. A szemüveg sokáig a bölcsesség jelképe volt, mert csak az okos, írástudó emberek hordták eredetileg. Egyes kultúrában eleinte csúfolták, mert csalásnak tartották a látás javítását. A napszemüveg eredetileg bíróknak készült, hogy elrejtsék az érzelmeiket. A Szent János bogár elnevezési története a nyári napfordulóhoz köthető, ugyanis ekkor tartották keresztelő Szent János születésnapját. Ebben az időpontban káprázatos rajzás látható a bogárnak, ami kétség kívül magával ragadta az ősi népet is. A néphiedelem szerint ilyenkor a világító rovarok mutatják a földben rejtőző kincseket. Ennyi volt a videó, köszönöm, hogy megnéztétek.